beúszunk ebbe a lukba, nagyjából, jó, tudjátok, ez a behatolás jele, jó? Nagyjából ilyen 2-3 méteren van az eleje, majdnem, hogy 10 szint, tehát 0 méteren van, ott úszunk be, jó? Tehát tele van vízzel a bejárat, beúszunk, és ott fel tudunk jönni, jó? Tudunk beszélgetni, tudunk GoProzni, fényképet csinálni, bármi egyebet. Mindenhonnan besüt a fény, nem lesz sötét, bármikor ki lehet belőle jönni, úgyhogy nem kell aggódni. Nincsen klaustrofóbia, teljesen jó, egyébként is szaluknál, ha van, akkor is bejön. Utána kivettem a balmunkból, elkezdünk lefelé úszni, nagyjából olyan 16 méterig. Bujkálunk, majd fel fogunk jönni az egyik lukon. Figyeljetek oda, hogy mutatni fogják a vezetők, hogy amikor megyünk fölfelé a lukon, engedjünk a jacketből levegőt, mert el fogunk szállni, mint a győzelmi zászló. Nagyjából olyan 4-5 métert emelkedünk, ahhoz muszáj kiengedni a jacketből levegőt. Jó? Visszamegyünk ebbe a paklamba, eltöltjük ugye az 5 méterre 3 perces biztonsági megállót, jó, fogjuk mutatni, és utána emelkedünk majd fel a felszínre. Hát másnap nem volt tisztán, most aztán nem jött a területek. Na, jól van, gratulálom. Nincs benne sem. Mindenki forduljon el vele, világ! Ez így nekem is van! Sör, hát ilyen Red Bull-szerű valami, és narancsé. Meg egy pici kóla. Meg egy kis szemező is volt. Hello! Hello! Hello!